Dada vagyok, és azt a micsoda. Sziasztok, én Dada vagyok, és ebben a videóban itt vagyunk bérelt kit PvP5, és ebben a videóban velem tart iBooks. Köszönjük szépen. Sziasztok! Au! Ez én vagyok. Á! Jött. Ezt ne csináld, jó? Mert ezt nagyon hallani. És most mind a ketten betegek vagyunk. Te is beteg vagy? Aha. Kajak, neked mit fáj? Nekem dugul az orrom, meg ilyen. Nekem is. Nekem nem hallatszik a hangom amúgy? De hallatszik nagyon. Kajak, a tiéden nem annyira. Nem Ki is csaptam a gyereket egyből. Kajak. Aha. De milyen szedben volt? Zia. Kifogyott. Üsed. Vissza laggolt. Takarodjál Na meg. nézd ma azt a bőrszettes, de kemény. Ne üssél meg Ja, engem. bocs. Kiment! Én nem szedtem fel a Ezt cuccot. ne öld már meg. Nagyon Yes! kemény ez a bőrszettes. Azt hiszed Jó, Timmy. várjál, 2v1-ezni nem. Akkor rám hagyod, de tudod, hogy lov és visszamenekül, látod? Ennyire csicska. Te meg... Bum bum. Az a baj a kit PvP-jöttel, hogy vissza tudnak menekülni. Igen. Már nyersz, én itt egyeztem Mopival egy gyerekkel. Majdnem kicsaptam, bekopott, már csak mellese volt, nem tudtam kicsapni, mert elfutott. És visszamenekült a lóvia. Megkapod a cuccát, ha kicsapod? Persze. De neked van valami erősebb kardod ennél? Meg nincs. Sajnos csak ilyen kardot lehet kapni. De ne... Ja, Valakinek lángol a kardja, mert azok enchantolnak. mint a lovak. A bőrszettesnek van Mi? lángos kardja. Kiment. Nem csak a bőrszettes. Bőrszettes. Azon én letímeltem. De ne engem üssél! Nem téged ütlek, hanem a csávót. Ezek olyan lovak, mindegyik visszamenekül. Ne öld már a bőrszettes, te ló. Bőrszettes, én tímelek. Én is. 2000... Mi a neve? Hagyjuk, ez egy ló. Takarodjál. És fut. Kicsapták a bőrszettest. Ne. Dun dun dun. Dun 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 dun. Úgy szerintem sebezett kard egyáltalán? Ó, 9,5 sebzése van, hagyjad, ez lószar. Én megpróbálok keresni. De maradj itt PvP-zni, meddig körbenézek, hogy tudod, hogy van-e. Elrejtett cucc. Például megnézem a vaskart helyén, mert itt játszottam. Ugye, Dada? Én is játszottam itt régen. MH pluszoltam. Bazd meg a vaskart. Team. Kezdem. Jó van. Döcsi, mennyi lovot? Fú, az MH-knak. 2v1, gyere már helpelni. 2v1. Aha, tudod hol vagyok? A gödörben. Gödör. Gödör, van itt egy gödör, tudod? Ahol van egy híd, és nem tudom, ott van a vas melles. Vagy már nem tudom. Segítesz? Mert Aha. látjátok, ennyit tudnak. És ez egyiknek lángos kardja van. Lángos. Ilyen lila van a közeledbe? Aha, ott vagy, látlak. Takarodjál már, Jeff. Ennek izéje van, élőt sújtott-e. Tudom. De ezt Én PvP-zni bekoptam. viszont. Az egyik erőzik. Tudom. Ó, nem ettem OP-t! Ópézd már be, te hülye! Te hülye részeg. Bekoptam! Help, PLS! Jövök! Hogy tudod, mennyit sebez? Meghalok. Nem tudom De leszedni. azért... Hogy... MH. Ennyi. MH. Engem kiraktak a gödörbe, akkor én elfutok. Nem, vidi van. Vidiben 2v1, ez nem szégyen. De. Ha meghaltam. Jaj. Én csantolok egy kardot. Én is egy valami értelmesebb kard, mint ez a szar. De várjál, nincs free. Akkor hogyan? Erre mi van? Ja, ülőkamra. Hát én engem már nem érdekel. De ezek honnan szereznek erőkettőt?
egész nap itt kockulnak, és mindent tudnak. Fraps. A Fraps működése leállt, amúgy nem. Tegnap úgy volt, vettem a vidit nagyban. Itt van. Jeff MCL MH. Igen. Szóval ő csak Perkit Giant. Ja, meg Perkit Bossy. Ja. Új John Borkin-kat tanhatnak, milyen jó lenne. Dehogy is. Bossy. Hát Perkit Bossy. Igen, az erő. Te lóv. Tehát, Meg sem tud ütni, olyan lóv. Annyira csicska, hogy megütni, azt engem képtelen. Ennyi, kicsaptam egy... Tadó. igen. Fullon vagyok erővel. Fuss haza, fuss haza, fuss haza, fuss haza, fuss haza. Ó, igazad van, tényleg. Fuss. Ó, itt vannak még a Jeff MC-jék. Hallod, fullon vagyok erővel, kell erő neked? Elő nem kell. Nekem Elő biztos nem kell neked erő? Mert nálam van egy csomó. Fuss el! Itt van, tessék, Nem kell, tessék. nem kell. Jó, egyet adjál. Jó, kösz. Jó, kösz. Erő 2. Van Hagyja erő már. kettő közötte? Van egy erő 2. Azt a rohadt. Beerő 2-zzek. Oh. De vidd már haza az erőt. Igen. Jó, akkor lerakom a chestbe. Beerő 2-ztem. Kajak. Aha, most kicsapok vele pár gyereket. Ezzel könnyű lesz. Ó, tudom, hol van az erő! Úgyhogy nézzél. Tudod, hol van az erő? Spammon. Honnan tudtad? Honnan tudod, hogy a spammon van az erő? Ez hogy éli ezt túl? Erő 2-vel csapom. Ja, mert enchantol diaszette van. De mások az OP teszi egyfolytába. Be is kopott. Kicsaptam. Kicsaptad. Véd 4, meg ilyen véd 3. Szette volt. Menekülj be és rakd be a chestbe. Engem meg 2v1-ben gyapnak. De egy nyugi. Elintézem a lovakat. Mert egyik se. Véd 3. Kardazni. Hol van az erő? Itt van az erő. Nem mondod, hogy pont ezt nem vettük észre. Még be vagyok erőkettőzni. Nekem lejárt az erőm. Nekem az erőkettőm 20 másodperc múlva. Addig rámegyek egy gyere AOP. Ó, de gyere akkor 2v1-be, te ló. Itt kevesen erőznek be. Nagyon, De az nem veszik észre. gyapod a csákó. Lejárt már az... Ó, most jobb. Mondjuk az erőkettő hol lehet? Kicsapta a gyerek? Aheb, kicsapnak! Ne! De öcsém, hallod, 2 ütés és lemegy az OP-m. Mi a szar? Ó, gyertek 2. Én fullon szedem magam. Megöltem. De fosnak kijönni. Tudom, ne is mond, love, mindegyik. Hát csak 2v1-be mernek. 3v1! Kell help? Na, meg vagyok. Jó, most visszamentek. Jó, most kijön a 3v1-es banda. Kilépett a gyerek! Ja nem. Az mi? 3v1 adok? Én is itt vagyok. 3v2? Most 2v1. Nem. Nem, de 2v1 rám. Nem, 2v3. Fut! Ne fuss! Várjál, bejtok. Ez mit akar? Nem fogok veled tímelni, te ló. Igen, Bendegúz, így állunk. Ó, te meg hátba mentél neki, ne bánj, hogy Bendegúz a barátom. De velköcsög Jó vissza. PvP-zik, amúgy nem. 2v1, ja, nem. Ennyi, kicsaptam a gyereket. Vigyázz meg. Bendegúz, ez egy lóv. Annak akartam hátba menni.
De ki az a 2 Mester X? Ja, nem tudom. De idegesít ez a fű, hogy mindig azt ütöm. Á, és visszamegy. How? Mi van, nem vettél fel szettet? Ennyi, kicsaptam a gyereket! Au, au. Jó, nem Kifagytál? ilyen kardja volt. Kifagytál? Nem fagytam ki. Mindenki rád megy! Dehogy nem... Nem fagytam ki, csak épp utaltam az illatcsújtatot. De anti-knockback hackeltél. Mi? Anti-knockback. Az mi? Nem lökődtél hátra. Én el is köszönöm. Mert falnál voltam. 3, nem. 3, 2, 1. Leállt a vidi. Sziasztok, én Dodo vagyok, és ebben a videó... Ja, nem vidit kezdünk, hanem leállítunk. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, tehát egyszer nyomjatok egy lájkot. Én Dodo voltam, és Nájjelém. Én Dodo voltam, és velem volt iBooks. Sziasztok.